Hyvää huomenta. On hieno homma, kun me ollaan täällä kaikki koolla ja me puhutaan suomea. Suomi on tämmöinen kieli ja me puhumme siellä kaukana pohjoisessa. Ettekö te ymmärräkään mitään suomea? Suomen kieli on helppo kieli, sitä puhutaan voi kuinka hyvä asia. Me mennään aina kuullessa palloja, jalkapalloja ja kaikenlaisia. Ja sille meillä on suusia valtava. Frank, help me. Hogy nem értettétek? Hát hisz a finn nyelven beszéltem, a ti rokon nyelveteken, és eddig úgy vettem észre, hogy nem nagyon reagáltatok rá. Kértem én különböző dolgokat, de nem nagyon reagáltatok rá. Nem értitek a finn nyelvet? No. But the world is the many different languages. A világon rengeteg nyelv van. And Hungary is it's also not easy languages. A magyar nem a legegyszerűbb nyelvek közé tartozik. And also Finnish, we are the brothers. És a finnekben ebbe hasonlóak vagyunk, hogy a finnekhez, hát a mi nyelvünk sem a legegyszerűbbek közé tartozik. We have the morning start, week start, and also the little break time. Ez egy áhított idő, és kezdjük a hetet, úgyhogy szeretnénk így hangolódni. And now we're learning a little bit the Finnish languages. És tanulunk egy kicsit finnül, jó? Tehát így korra reggel, hétfő reggel tanulunk kicsit finnül. Sometimes I think, what is the good memory stick? Néha azon gondolkodok, hogy vajon mi lehet a jó emlékeztetőnk. Because what I say is very important. The smiling is the international languages. A mosoly az egy nemzetközi nyelven érthető kifejezés. Próbáljuk ki, jó? Mosolyogjunk. It's a very simple. All languages smiling. Minden nyelven van mosoly. And that is a very nice. I see happy boy. Yeah, good. Happy. Mutassátok meg a legszebb mosolyotokat. But the second is important is köszönöm. És a másik ilyen nagyon fontos, az a köszönöm. And Finnish is very easy, köszönöm. És finnül nagyon egyszerű megtanulni azt, hogy köszönöm. One animal. Amikor jönnek ezek a csúnya rovarkák, amik úgy csípnek, őket hogy hívjuk? Szúnyog. Mosquito. És angolul mosquitos, ugye? But Finnish language is köszönöm is kiitos. És finnül pedig úgy mondjuk a köszönömöt, hogy kiitos, ilyen hosszú ível. Próbáljuk meg együtt. 1, 2, 3-ra. Kiitos. Oh, yeah, again. Kiitos. Good. That is a very simple. Látjátok, milyen egyszerű a finn nyelv? Kiitos. And you remember, memory stick open, mosquitoes. És hogyha másképp nem jut eszedbe, akkor a szúnyogról jusson eszedbe, hogy mosquitoes. Jó reggelt. Jó reggelt. Hyvää huomenta. És a jó reggelt pedig csak ilyen egyszerű, hyvää huomenta. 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 Yeah. Hyvää huomenta. Mondjuk együtt. Hyvää huomenta. Yeah, it's a simple. But alakul. Maybe that is the teaching time, Finnish time is stop it. És most egy kicsit a finn órát befejezzük, és folytatjuk a következő blokkunkkal. And this morning we're talking a little bit heart. És ma egy kicsit szeretnék a szívről beszélni. Because that is your heart is number one. A te szíved egy nagyon-nagyon fontos. And that is sometimes we're not thinking because it's a normal morning. I growing up and clean my eyes and go to school. És nagyon sokszor úgy vagyunk vele, hogy hát a szívünk az nem is annyira fontos, az normálisan működik úgy, ahogy kell neki, reggel fölkelsz, benézed a tükörbe, megmosod kicsit az arcodat, és már megyek is a suliba. But only one in your body, heart is the all important number one. De a testünkben az egyik legfontosabb testrészünk, szervünk, az a szívünk. And this morning we thinking that's idea, but also the Finnish people coming because we have a special group today. Hadd mutassam be a finn csapatomat. And
I'm very happy because I don't know how many times I visit this school. Nem tudom már, hogy hány Director Attila. alkalommal voltam már az iskolátokban, de már sokszor. Because Director Attila is a good friend, and many times I come to Hungary, I know maybe we visit in this school. És sokszor jártam már itt Magyarországon, de nagyon sokszor meglátogattam az akkor is Holtvatkerti diákokat. Susan is a singer, and she sing this morning a couple of songs. Susan, ő a lányom, ő szintén énekes, és ő is velünk van a turnén. Hello and greetings from Finland. Köszöntelek benneteket Finnországból. This is my first time in Hungary. És az első alkalom, hogy én Magyarországon járok. And here is many nice people. És nagyon sok szép és kedves emberrel találkoztam itt. And it's nice to meet you all. És annyira jó veletek találkozni. You are very special, remember that. És ne felejtsétek el, nagyon különlegesek vagytok mindannyian. Yes. Yeah, and Susan is my daughter. One time, many years ago, she go to school, very little girl. És amikor még Susan kicsi volt, és járt az iskolába, közel akkora, mint most itt elől, And 1, 2 night, 3 night later, is now a lady. és 1-2-3-at aludtunk, és akkor ennyi idős lett. That is a life. Ilyen az élet. Heart is very important. És a szívünk állapota nagyon-nagyon fontos. And the special man is the Hanno, És van egy különleges emberünk velünk, Hannu Ala, my good friends. jó barátom. Hello, everyone. Szerbusztok! I was born as a very little boy. Én amikor nagyon kicsi voltam, Normally, when the pregnancy lasts for 9 months, I was already born after 6 months. tehát általában 9 hónapig van az anya méhben egy kisgyerek, nekem ez csak 6 hónapig sikerült. So I was 35 centimeters long, 35 centi hosszú voltam, and I weighed less than 900 grams. és kevesebb, mint 900 grammot nyomtam. So my father could have my head on here and my feet on here. If you look at your hand, I was so small. Édesapám karjába így elfértem. But the doctor said for 3 weeks that most likely I am going to die. 3 hét után azt mondta az orvos, nagyon nagy a valószínűsége, hogy meg fogok halni. But God left me alive for a reason. És Isten életbe hagyott valami oknál fogva. And I am a professional pianist. És professzionális zongoraművész lettem, So I can show you just a few seconds of what I do for work. és mindjárt meg fogom mutatni néhány pillanat múlva azt, hogy hogyan is zongorázom. Hanno, yeah. Hannu Ala, zongoraművész Finnországból. That is very important with the life starting. We don't know what happened next. Néha nem tudjuk, hogy mi történik az életünkben a következő időszakban. And the doctor say, it's not possible your life, but God thinking different. És az orvos azt mondta, hogy nem biztos, hogy életben maradsz, de az Isten másképp gondolkodott rólad. Yes, and when the hospital turned 40 years where I was born, És 40 évvel később abba a kórházba, ahol születtem, I received a call from the nurse who was helping at my birth. és a születésnapomon kaptam egy köszöntést attól a szülésztől, aki segített engem világra. So I was actually born on the 1st of January, the New Year's Day. Január 1-én születtem, tehát az új évet kezdtem a születésemmel, And I was born 10 o'clock in the evening. tehát 10 órakor születtem este. But this head nurse, she told me that it took 5 hours for her to get a small tube and feed me some milk. És körülbelül 5 órába telt, mire olyan pici valamit talált, amivel egy nagyon pici csepp tejet tudott adni nekem. So then 3 o'clock at night,
3 órakor éjjel, when I started to eat some milk, she knew that I will survive. amikor elkezdtem néhány cseppet, akkor egy pillanatra azt mondta, hogy hát lehet, hogy túléli. And when they had the celebration, she already had dementia. She can't remember everything, but she told all this to my mother a few years earlier. És akkora már nem tudta ő elmondani, hogy történt, de korábban elmondta az édesanyámnak, hogy mennyi csoda történt már a születésem pillanatában. Yeah, the life is miracle. Az életben vannak csodák. And now we're looking neighbors. És most nézz oda a pattársodra, vagy a szomszédodra, And look it, the 500 miracles here. és itt vagytok többen, majdnem 500 különleges csoda gyerek. And you look, you are the unique. Különlegesek vagytok. Only one. You face, you. Mindenki különleges. Másképp néz ki az arcunk, Only one is not more. You are the unique. és egy van belőletek. And maybe we say, you embere. Jó embere. Jó embere. Jó embere. Hogy jó, fontos az, hogy jó emberek legyetek, Okay. ha felnőttök. But now we heard some songs, Susan. Most halljunk néhány dalt, And maybe she told them, but maybe he songs. But I looking very, because I'm a father, I looking, Susan, what you do. és azt mondtam Susannek, hogy amit csinálsz, azt csináld nagyon jól. The first song is Happy Wonder. És az első dal arról fog szólni, So let's go. On onnellinen vaeltaja, käy maailmasta parempaa. Ei siellä tuskaa, ei vaikeuksia, on kirkas määrä matkallaan. Saa nähdä Isän taivaalliseen, ei enää tarvis harhailla. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Pian kaikuu laulu vapaudesta, saa luoda rauhaan sieluni. Kunnia suuri kansan saan olla ja elää saan ja ehtii. Saa nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli tähteni. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Ja olen vihdoin kotona. Ja olen vihdoin kotona. Köszönöm. igazán a finn boldogságot mutatta be ez a dal. Sometimes I thinking, now we have many
many people here, but I think what 30 years more. Néha arra gondolok, amikor így rátok nézek, hogyha 30 év múlva találkozhatom veletek, vajon hogy fogtok kinézni? And the director Attila thinking, what's the student in my school? Maybe one is the big mother this country. Valakiből akár vezetők lehettek. Because I asked one boy, in Finnish boy, I asked, Egy fiút kérdeztem, what you thinking? What is your life when you are the big man? mi What's the leszel, best? hogyha nagy leszel, hogyha felnősz? I asked, maybe he's a second class boy. Talán 2 másodikos fiú volt, That's boy thinking little time. kicsit gondolkodott ez a fiú. And he said, I want a good father. Azt mondta, én legjobban egy jó édesapa szeretnék majd lenni. I little bit go and something Úgy is éreztem, my hogy, eyes. úgy éreztem, hogy bepárásodnak a szemeim. Because I understand that little boy understand life well. Second class boy understand. Második osztályos fiú megértette az életet, hogy ő egy jó édesapa szeretné lenni. I looking and I say, that is a wisdom. És azt mondtam, micsoda bölcsesség. Somebody say, I'm a football man, number 1 world. Valaki azt mondja, a világ legjobb focistája leszek, I'm a swimmer man and I'm a strongest. én leszek a legjobb úszó. No. He say, I want a good father. De ő azt mondta, szeretnék egy jó édesapa lenni. That is a life and wisdom. Ez az élet és az élet bölcsesség. One times you are the big woman and big man. Nagy felnőttek lesztek, férfiak, nők, And you have a family. lesz családotok. And that's point. In school time is the very important because teacher teaching your life. És az iskolai idő egy nagyon-nagyon fontos, mert ekkor formálódik az életetek a tanáraitok által is. And that's hard time. This morning is the I like this time because we're talking little time, but you must understand you are unique and your life is God's prison. Hadd mondjam azt nektek, hogy különlegesek Lahja. vagytok, és az Isten különleges Here. alkotása vagytok. Yeah. But maybe I sung also a little song because I heard the Susan song. Hallottam Susan-t énekelni, And that's my favorite song. az egyik kedvenc dalom. We take some couple of songs more, maybe the Hebrew songs. Yeah, it's Énekelünk most még nektek valamit. and that is a mix it, Right. pot pour. Ez egy Mix it. kis ilyen keverék dalok lesznek. Hannu, are you ready? Yeah. Okay. He muurin yli käyvät ja valloittavat maan. On Herran sota-armeijalla sanamiikkanaan. He muurin yli käyvät ja valloittavat maan. On Herran sota-armeijalla sanamiikkanaan. Nyt Herran ääni kantautuu edessä joukkojen. Nyt Herran ääni kantautuu edessä joukkojen. Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Hei! Laulua kuuluu Juudan kaupungista ja Jerusalemin kaduilta. Ilolaulu, riemulaulu, laulu Yljan ja morsiamen. Ilolaulu, riemulaulu, laulu Yljan ja morsiamen. Heveinu shalom alechem, Heveinu
Eveinu shalom aleichem. Eveinu shalom aleichem. Eveinu shalom, shalom, shalom aleichem. Eveinu shalom aleichem. Eveinu shalom aleichem. Eveinu shalom aleichem. Eveinu shalom, shalom, shalom aleichem. La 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 Oh, yaseh shalom bimroma, hu yaseh shalom aleinu, velal kol Israel, vimru, amen. Yaseh shalom, shalom aleinu velal kol Israel. Yaseh shalom, shalom aleinu velal kol Israel. Tumbalalai, soy balalaika. Tumbalalai, soy balalaika. Ilo jo täyttää sydämen vaikka, vielä en näe sua, Jerusalem. Baruch haba beshem Adonai, Alleluia. Baruch haba beshem Adonai, Alleluia. Baruch haba beshem Adonai, Baruch haba. Sua Herra odotan. Milloin saapuu tuo kauan kaivattu Messiamme, onhan meille luvattu. Jo askelensa kuulen, taivun saa se vain kasvamaan. Vielä vaikka viipyy joka päivä, mä odotan. Annapa sunasi soida Sion, soida pyhällä vuorellani. Annapa sunasi soida Sion, nyt aika on. Annapa sunasi soida Sion, soita pyhällä vuorellani. Annapa sunasi soida Sion, nyt aika on. Nyt aika on. Nyt aika on. Lévia Haupeltól és Hanualó Finnországból. The heart is important. Nagyon fontos a szívünk. I must looking the time because sometimes this time is very weekly. Nagyon gyorsan elmegy az idő, úgyhogy figyelnem kell nagyon az időt. But what's the time, Tabit? Attila take.
Majd Attila kopog nekem, hogyha véget ért az idő. Because school is the very timer we call. Az iskola az egy időhöz strukturált Susan, intézmény. come here and when the Susan is young lady, he looking where is the És amikor Susan kicsit nagyobb lett, Where is hölgy lett, good boy because he thinking the best boy and akkor, he want the one boy Joni, his husband. akkor úgy, mikor már látta a fiúkat, hogy fú, milyen szép fiúk is vannak, akkor nagyon sokat gondolkozott azon, hogy ki lesz majd az én házastársam. But I looking, it's okay. De én is néztem ám azokat a fiúkat, akiket úgy mutatott, hogy apa, esetleg ő szeretne vele udvarolni nekem. Because I have not only one girl. Hát egyetlen egy lányom van, hát nem adhatom akárkinek. But Susan talk a little bit the lifetime and something is a very nice. Love is nice, but life is yllätti. Mitäs? A szerelem az egy gyönyörű, szép idő, de az életben különböző nehézségekkel is találkozunk, és erről fogtok hallani most Susan-től néhány gondolatot. Your life can price. De az életnek ára is van. We get married, Összeházasodtunk, and years goes, and we are expecting our first child. teltek az évek, és vártuk az első babánkat. And we was like very happy, full of joy. Annyira örültünk, és annyira boldogok voltunk, hogy lesz egy kis babánk. But half of time of this pregnancy, De fél időben az én terhességemnek dark shadows was in this room. nagyon sötét felhők jöttek, árnyékok jöttek ebbe az időszakban. Because we find out that our child is very bad heart problem. Közölték velünk, hogy nagyon súlyos szívproblémával küzd a gyermekünk már az anyamében. And I was very sad. És nagyon elszomorodtam. Why us? Why? Miért? Miért történik ez velem és velünk? We didn't know what is coming. Nem tudtuk, hogy miért jön ez. But the doctor asking, do we want to keep this baby? És nem is tudtuk azt, hogy mit fog történni, és az orvos egy nagyon nehéz kérdést is föltett, hogy egyáltalán szeretnénk-e, hogy ez a baba megszülessen. And I looked to my husband's eyes És egyszerűen belenéztem a férjemnek a szemében, and saying the doctor, és azt mondtam az orvosnak, we want take that what heavens will give us. azt fogjuk elfogadni, amit a menny ad nekünk. Because we don't know what is coming. Nem tudjuk, hogy mi fog jönni. We want to give a chance for this child. De esélyt adunk ennek a beteg gyermeknek az életre, és úgy döntöttünk, hogy megmarad. We don't know if he'll live only 2 hours or maybe 2 days. Azt mondták az orvosok, asszonyom, gondolja végig, lehet, hogy ez a gyerek 2 órát, vagy 2 napot fog élni. Or maybe he has an opportunity to live a long life. De az volt bennünk, honnan tudjuk, hogy nem kap egy hosszú életet. And we are praying a lot to God that He could help us. Hívő emberként sokat imádkoztunk ebben az időszakban, kértük Istent, hogy segítsen meg bennünket. Because the problem in heart was very big. Nagyon komoly volt az a szív probléma, amivel szembenéztünk. Because the blood is not going to the legs. A láb és a szív közötti aortában nem folyt a vér. Doctor have to make very big operation for this heart. What the size is my... És akkora szívet kellett operálnia, amikor már megszületett, mint a kisujjam, mint a hüvelykujjam. And the heart is like a jello. És olyan volt az egész szív, mintha valami zselés anyag lenne. This hurt like impossible. És azt mondták, hogy szinte lehetetlen. Yeah. But my little boy born and Megszületett. and the 6 days old was the first operation. 6 napos volt, amikor az első operációt kellett rajta végére hajtani. And after that has been another operation. És utána jött egy újabb operáció.
Today we have this 8 years old little boy at our home. Tegnap egy 8 éves kisfiú énekelt ott Kecelen velünk, akit most elhoztunk, This is a miracle for us. és ez a csoda számunkra. Because the doctor says Mert az orvosok azt mondták, then that do we really keep this baby because their opportunity is so small to live. és azt mondták, hogy nagyon-nagyon kicsi az esély, hogy ő életben maradhat. So think, the 8 years old running off this És church. 8 éves gyerekként bárhova szalad, de autót vezet, vagy pedig markolóval dolgozik, tehát fantasztikus, majd elküldjük igazgatónak a videót, amit ezt a 8 éves kisfiúról láthattok. He has a big scar in his chest. Hatalmas vágás van az ő mellkasán, And he knows that God has helped him. de tudja azt, hogy az Isten őt segíti. And this boy is full of joy. És tele van ez a fiú örömmel, azóta született egy testvére is, I just want to tell you that you are a miracle. és hadd mondjam azt, hogy ti is az Istennek a csodái vagytok, azzal, hogy éltek. You are special. That's why I say first I say that you are special. Tehát amit mondtam, hogy különlegesek vagytok. You have an opportunity to the life. És azt kívánom, hogy legyen jó lehetőségetek az életben való boldoguláshoz. Remember that. You are loved and you are special. Ne felejtsd el, szerethető vagy és különleges. Adjunk egy nagy tapsot, köszönjük meg ezt a történetet. Thank you. Thanks, Susan. Köszönjük szépen, Susan. I know the time when the family in hospital is very long. Én nagyon tudom azt, hogy milyen volt a családnak a kórházban való léte. And the little boy Noah go to the doctor rooms, the special room. És a Noah oda ment az orvosok különleges szobájába. Susan mind coming to one nice gospel song, Christian song. És egy dal mindig erőt adott Susannek, akkor is, amikor nem látta a saját gyermekét. And that is Psalm 91. És ez a 91. Zsoltár. You remember that Psalm is I trust God. És ez a 91. Zsoltár arról beszél, hogy bízhatunk az Istenben. Maybe you write a little bit that because Psalm is song also song. Hallgassuk meg a 91. Zsoltárból néhány gondolatot. The Psalm is his song. Yeah. And maybe you're looking the psalmist after then, but Aki a felségesnek rejtegében lakik, a mindenható árnyékában pihen, ezt mondhatja az Úrnak, oltalmam és váram, Istenem, akiben bízom. Mert ő ment meg téged a madarász csapdájától, a pusztító dögvésztől, tollaival betakar téged, szárnyai alatt oltalmat találsz, pajzs és páncél hűsége. Nem kell félned a rémségektől éjjel, sem a suhanó nyíltól nappal, sem a homályban lopózó dögvésztől, sem a délben pusztító ragálytól. Az Urat tartod oltalmadnak, a felségest hajlékodnak, nem érhet téged a baj, sátradhoz közel sem jöhet a csapás. Ezt fogjuk most hallani Susan előadását. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Tahdon ain asustaa Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jossa, käsi Herran kun mua suojelee. Et hän pelkää sä yön kauan.
suojaamana. Hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jossa. Käsi Herran kun mua suojelee. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkaat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina asustaa Herran suojaamana. Hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jossa. Käsi Herran kun mua suojelee. Köszönöm. 91. Zsoltárt hallottuk Susan előadásában. Time is very short. I have a little money in my. Ó, valami Money. pénzt találtam a zsebembe. That is not heart. That is a money. Ez nem szív, ez pénz. But now we are in school, and that is a wisdom group. Na, itt van egy bölcs csapat, But sometimes the life is stupid. de néha az élet olyan bolondos tud lenni, vagy olyan balga. The summertime we go maybe Budapest. The high class go to Budapest, and one times we had a little biggest. Many happening is not good our life. És nagyon sok olyan dolog is történhet az életünkben, ami nem jó. I take the little expound. I have a two material in my hand. Van 2 dolog a kezemben, That is a good burugumi, ilyen rágógumi, special, nagyon különleges, and that is a very good elég jó. Yankee. Így hívják ez a márkája. I asked a little boy or girl, Kérnék egy kisfiút vagy kislányt, 3-4 years. Második vagy harmadik osztályból. But I ask. Sorry, no, yeah, but again, I asked the little. Megkértem egy kisfiút, vagy kislányt, What you thinking? I have a two material. és Could you tell? Sorry. I give that burugum for you, or that's money. Little 3 years girl and boy. egy 3 éves kisfiút kérdeztem meg, és azt kérdeztem, hogy melyiket választanád, a rágógumit, vagy ezt a másik kezemben lévő pénzt. What's the little boy and girl answer? Szerintetek a 2-3 éves melyiket válassza? Yeah. He'll like this burugum. Ő valószínűleg a rágógumit válassza, hogy most gyorsan, hát tudjunk egy kicsit lufit fújni belőle. Because he's a little, he don't understand. Mert ő még nem ért a pénzhez. But when I ask you, De hogyha téged kérdeznélek, vagy titeket, melyiket választanátok? yeah, money. Oh, yeah, I understand that's money. I understand that you understand because that's money is the biggest. Go to shop and buy many
burugum, but Mert végig gondolod azt, hogy ha pénzt választom, azon mennyi rágógumit tudok venni. but that is important. Nagyon-nagyon fontos, Sometimes we don't understand what is the best for me. de néha nem tudjuk, hogy vajon melyik lenne a jobb számomra. Little baby it's a very funny, but he's not understand all because his heart is very little. Azért, mert még az ő kis szívecskéje még nagyon pici, But másképp gondolkodik. that's time what are we here? Maybe we have only 2 minutes. I look because Attila is it's a We have couple of 10 5 minutes. 10 minutes. I thinking the Bible say very much the heart, Biblia nagyon sokat beszél nekünk a szívünkről. and it's also a point. The Bible is the happy and the best when his heart is clean. Például azt is mondja, hogy boldogok azok, akiknek a szívük tiszta, mert ők meglátják az Istent. That is a pictures, but that is a true. Ez egy kép, de mégis egy valóság. But the big reclam this morning is you must going and your heart is clean because the God loves you. Hadd mondjam azt, hadd kérjem tőletek, legyen tiszta a szívetek ma reggel. And the heart in Hannu's life, Susan's son Noah, that is the fine point because the life coming hard. Azt mondja, hogy az élet az a szívből fakad, és ahogy hallottuk Hannunak a történetét, vagy a kisunokámnak Noának a történetét, And you life, you go to outside and maybe you open the door, teacher and friends. olyan kedves vagy, hogy kinyitod az ajtót a tanárok előtt, mikor átmész, And you are very friendly, kedves vagy, happy winner come to your heart. akkor egy győztes fog lakozni a te szívedben. Today you go to home Hazamész, and you say your mother, és azt mondod anyukádnak, Mother, thanks you service my life. és köszönöm azt, hogy a sok mindent, amit segítesz nekem, anya, én nagyon szeretlek téged. And you see father come to works, Meglátod, hogy hazajön apa a munkából, son of father, és azt mondod, apa, thanks. annyira hálás vagyok mindazért, amit kapok tőletek. Because what we say out És amit mondunk kifelé, is coming in heart. az visszajön a mi szívünkben. When we say angry and I say I'm not like my it's my heart is broken. Haraggal vagyunk, akkor összetörjük a I szívünket. know that because I'm also the little boy and the man. Voltam kisfiú is, meg most már férfi emberként is. But now that is the last song. Talán Susan egy- is singer. Talán egy utolsó dal, még talán And belefér. we thanks very much Hanno, Susan, Ferry and me. Hannunak és szeretnénk megköszönni. And that's flag is and that's flag is the best over the world. Mutassam be a világ legjobb zászlóját. But you like this one. De That ti is jobban the best. szeretjük a magyar zászlót. Hungary flag is your best. That is my best. Magyaroknak a legjobb a magyar zászló, fineknek a finn zászló. Attila, It's a mathematical special, but also the Finnish culture. Finnish culture like in my
Igazgató úrtól kaptunk engedélyt még egy dalnak. A Finnország legkülönlegesebb dalát kérjük. Viszont Attila, igazgató úr, megkérnénk, hogy akkor, mint tiszteletbeli finn, légy szíves, állj ide középre, teríts magadra. Finnország második himnuszát fogjuk meghallgatni, nem a himnusz, hanem olyan, mint nálunk a szózat. Sibeliusztól, Finlandia, az a címe. Ezt Hanumán játszotta Magyarországon a finn nagykövetségen is. De mielőtt fölállnánk, azt kérném, hogy ezt mindenki állva hallgassa meg, de mielőtt fölállnánk, hadd köszöntsem nagyon nagy tisztelettel és szeretettel minden kedves tanárt, pedagógus, tegnapi pedagógus nap alkalmából, és arra kérlek diákok benneteket, hogy nagy tapsal köszöntsük a tanárainkat. Éljenek a tanárok! Éljenek a tanárok! Isten áld meg a tanárainkat! Azt mondja az Isten igéje, hogy gondot viselj magadról, a tanításról és a rád bízattakról. Kívánom a kedves pedagógusoknak, hogy az elsőt se felejtsük el, hogy önmagunkról is gondoskodunk, miközben tanítjuk ezeket a lurkókat. És nektek lurkók pedig azt mondom, hogy azt mondja az Isten igéje, hogy minden féltett dolognál jobban őrizd meg a szívedet, mert abból indul ki minden élet. És most kérnék akkor benneteket, hogy álljunk föl, és egy nemzetet tiszteljünk meg azzal, hogy mi magyarként meghallgatjuk Finnország második legszebb dalát Sibelius zeneszerzőtől, következzen most a Finlandia. Hogy mondjuk azt, hogy köszönöm? Finnül, hogy mondjuk, hogy finnül köszönöm? Kítosz, mondjuk? Kítosz! És egy nagy tapsot adjunk a finn vendégeinknek. Igazgató úr, köszönjük! Köszönöm szépen Lévinek és lányának és barátjának. Thank you for Lévi and daughters and your friends. És Jánosi Ferencnek, aki közben járt, hogy ez létrejön. Nagy tapsot Jánosi Ferencnek is. Köszönöm szépen a türelmet, a figyelmet, nagyon szép napot és hetet kívánok mindenkinek.